Gyerekek, ezt ne csináljátok. Nagyon kellemetlen. Nem kéne befejezni ezt? Fejezzétek be! Azonnal! Ez jó. Szilveszterig már csak fél év van hátra, ideje készülődni. Na nézek valami receptet szilveszterre. Velős palacsinta. Ez jó lesz. 40 deka disznó vagy borjú velő. Azt hiszem, marad a száraz kolbász ropival. Kedves nézőink, a szilveszteri lakoma incsiklandó főfogása az újévi töltött malacpersely tejfölös szerpentinágyon. A töltelékhez megpucolunk 3 kruplit, felaprítjuk, majd egy fej hagymán kis vízzel megpároljuk. Fűszerezzük majorannával, paprikával és borssal, majd a pikáns ízhatás kedvéért szegfűszeggel is. Ha nincs szegfűszegünk, bátran helyettesíthetjük szegfűvel és szeggel. Figyeljünk, hogy apró szeget használjunk. Megtöltjük a malacot, majd előmelegített sütőbe rakjuk az ételt. Ha megsült és kellőképpen megpuhult a malac, szerpentinágyra helyezzük. Ehhez használjuk a gondosan félrerakott krumplihajakat, plusz az előre megvásárolt szerpentint. De gusztusos. Már jól néz ki. Az illata is fantasztikus. Bőven meglocsoljuk tejföllel, végül nyers konfettivel díszítjük, és vidám arccal tálaljuk ismerőseinknek. Jó étvágyat kívánok! Na persze, szilveszterig még fél év van hátra.
Jó napot, doktor úr! Jó napot, foglaljon helyet. Kérem, mondja el, mi a panasza. Hát nem is tudom, hol kezdjem. Talán a legfontosabb, hogy baj van a fülemmel. Rosszul hall? Nem rosszul, hanem egyáltalán nem. Tök süket vagyok. Miattam akár ágyút is sütögethetnének mellettem. Az se hallja, amit én mondok. Egy szót se. Hűha. Gondolom járt már ezzel a problémával orvosnál, ugye? Milyen gyógymódot javasolt önnek? Nem tudom, mert nem hallottam. Értem. Hát nézze, van itt egy kis bökkenő, tudja, én szemészorvos vagyok, így aztán sajnos nem segíthetek. A fülészet egy emelettel feljebb van. Majd kifele menet, kérem, küldje be a következő beteget, jó? Viszontlátás. Várjon, doktor úr. Van egy ide vonatkozó problémám is. Tudniillik, vak is vagyok. Komolyan? Igen, sajnos. Egy molekula nem sok, annyit se látok. Jaj, hát ez azért ne zavarja, mert a molekulákat senki nem látja, tudja, azok nagyon kicsikék. Persze, tudom, ezt csak hasonlatnak szántam. Úgy értem, hogy bárhová nézek, sötétséget látok. Például egyszer a bankban fényes lappal lefeküdtem a földre, mert azt hittem, hogy este van, és otthon vagyok már. Ha, mindenki rajtam röhögött. Még szerencsé, hogy nem hallottam. És nem vette észre, hogy kemény a föld? De nem ám. Teljesen érzéketlen a testem. Múltkor is csak akkor vettem észre, hogy baltával levágtam ezt a 4 ujjamat, amikor leültem zongorázni. Jaj, szegény ember, hát akkor magának nagyon rossz lehet. Igen, és el se tudom panaszolni senkinek, mert néma is vagyok. Nem mondja. De mondom. És akkor mégis mit csinál egész nap? Hát azért valami öröme csak van. Hát, ha már így rákérdezett, elárulhatom. Azért van, ami szórakoztat. Ezt el tudom képzelni. De hogy is mondjam, szóval kicsit intim a dolog. Imádok gurulni. Gurulni? Igen. Fölmegyek a hegyre, és legurulok egészen a piac térig. Szuper! Mi ebben a szuper? Jaj, kérem, értse már meg. Csak az egyensúly érzékszerven működik rendesen. Várjon, illusztrálom. Álljon csak ide, kérem. Álljon, igen, álljon ide. Hogyha valakivel információt akarok közölni, üljön csak ide le egy picit a hátára. Ha információt akarok közölni, akkor így rágurulok, és átjut az információ. Adjon már engem! Ide figyelj, baby, ha te is azt érzed, amit én, akkor miért kell ezt a hülye doktor bácsis jelenetet erőltetni? Elképesztő. Baby, ha ez a gumimacskád, én közben szívesen mondogatom neked, hogy doktor úr, doktor úr, doktor úr. Anyád a doktor úr! Anyám a doktor úr. Ezt még sohasem mondta. Még a saját anyjába se bízhat az ember. Jöjjön egy mesecsemege, irodalmi regény gyermekeknek. Hogyan kell megbirkózni, ha bánt valami? Hogyan kell közben kedvesen maradni? Hol a rossz sebbe van a szemüvegem? Kéne az a rohadt szemüveg, hogy meglegyen a szemüveg. Na, mindegy. Címe, légy ló, mint halálig, szerintem.
Mama, olyan lóarcú leszek, mint te? Faggatja az elkeseredett gyerek a lóarcú anyját. Dehogy leszel? Már az vagy? Kérsz abrakot? Takarmányozza édesanyja a rémült gyereket. Megfojtalak, ha nem leszel ló. Csárdásozik ülve az édesapa a kisfiával, ahelyett, hogy hagyná ebédelni. Nem akarom, hogy tovább nyúljon az arcom. Pofozza magát a lófóbiás fickó, nehogy a többiek kiröhögjék. Gyere, fiam, indulsz a lóversenyen. Szól a pedellus a paripa srác megölkönyödésére. A lovakat lelövik, ugye? Érdeklődik a pacifista nagymama az iskolába, mert biztosra akar menni. Másnap a gyerekek úgy megverték, mint szódás a lovát. Ne lovald bele magad! Vigasztalják osztálytársai a kehes gebét. Hazavinnél a hátadon? Kérdi az igazgató a lóvá tett tanulót. Ha nem, akkor húzzál haza, mondja neki. Szia, anyu! Üdvözli a gyerek a szekeret húzó anyját. Nyugi, kisfiam, én meg a nagyapádra ütöttem. Szól a kecske a lónak az istálló előtt. Jó nyihogást kívánok! Majdnem nem felejtettem el nem mondani, hogy következzék az én műsorom színpadán, csak ma, csak itt, csak nem máshol, a Ricardo, az Art Jongleur. Jó szórakozást!
Jó napot! Csókolom a kezét, nagyságos asszonyom, mit adhatok? Friss a könyv, Gerinc? Friss? Biztos? Nem. Nem friss? Nem könyvgerinc. Maga szórakozik velem? Nem. Biztos? Nem. Szóval mégis könyvgerinc. Igen, de nem friss. Hát akkor nem veszek könyvgerincet. Tudna helyette valami mást ajánlani? Itt van ez a trilógia. Remek egybesültet lehet belőle csinálni. Jaj, nem. Múltkor is ezt vittem, de a férjem alig tudta magát átrágni rajta. Esetleg az öreg halász és a tenger. Finom, puha a kötés. Elolvad a szájban, mint a vaj. Filézett? Hát sajnos nem. Akkor nem kérem. És mi az ott a kezénél? Az micsoda? Ja, sajnos nem tudom a címét, pont az előbb adtam el az elejét, de ez még 242 ropogós oldal. Darálhatom? Csak nem képzeli, hogy olyan könyvet teszem, aminek nem tudom a címét. Jó, hogy ilyen finnyás a hölgy. Élt volna az őskorban, amikor még bunkóval vadásztak a könyvekre. És nyersen ették meg, mert nem volt gyufájuk. Jól van, akkor darálja azt az izét. Majd legfeljebb elkészítem Gutenberg módra. Jó is az, hogyha a férje tűri a nyomdafestéket. Szervusztok, gyerekek! Szervusztok! Megjött a jóságos mesemondó bácsi. Ede bácsi vagyok, de szólítsatok csak Ede-bede bácsinak. Jó? Gyerekek! Ede-bede bácsi. Ma gyerekek, a csoki kakiló Mikulásról fogok mesélni nektek. Hol, nem hol, vol, nem vol, hol, nem. Volt egyszer a csoki kakiló Mikulás. Az összes többi Mikulás közül ez volt a legaranyosabb, ez a legügyesebb, kedvesebb, jóságosabb Mikulás volt, mert még a legcsúnyább dolog, amit csinált, és ez volt a k***lás, még az is csokiból volt. Ennyire jó volt, gyerekek, ez a Mikulás, hogy nagy, finom csokikat Jaj, de finomak voltak ezek a csokik, amiket ki***ért. Már csak csomagolni kellett, és vihették is a kismanók a csokiboltba. Ez a Mikulás nem evett ám csirkét, vagy döglött állatot, vagy disznót, döglött disznót, vagy hogy a tyúkudvarba nem ment ki késsel, hogy itt fröcsögjön a vér, hogy dögöljön meg a tyúk, és akkor ő azt véresen trancsírozva egye. Nem, gyerekek, nem. Jó Mikulás volt, ez csak csillagport evett, vagy csillagporból készült ételeket, mint amilyen a gűzmicsek, vagy a prudallé, vagy gyerekek, a kákallékollány. Jaj, de finoma volt a kákallékollány. Azt szerette a legjobban. Attól tudott olyan nagyon finom csokikat írni. Vagy nézzük például ugye, hogy a többi Mikulás jóságban meg sem közelítette ám őtet. Nem, ott volt például a virgács Mikulás. Hát az csak virgácsot tudott írni. Nem volt olyan jó, mint a csoki ezért csak ő virgácsot tudott. Igaz, amikor nagyon jól viselkedett, nagyon aranyos volt aznap, akkor a virgácson volt egy rózsaszín masni. Na jó, olyan is volt, gyerekek, amikor annyira jóságos volt ez a Mikulás, hogy csak hogy akkor csak egy nagy masnit, egy rózsaszín masnit írt, akkor nem volt virgács se. Na, ilyen jó volt. A legrosszabbak viszont az áruházi Mikulások, gyerekek, mert azok semmi más nem tudnak
csak itt. Nem is szeretik őket a gyerekek annyira, mint a csoki Mikulás. A gyerekek, na, elég az hozzá, hogy ez a csoki Mikulás elhatározta, hogy meglátogatja a Puttonyba szaloncukrot okádó Mikulást. Igen ám, de pont aznap reggel, mielőtt elindulhatott volna, betoppant hozzá váratlanul a mogyoró Mikulás. Le kellett vele ülni, tejázni, és ahogy így tejáznak, a csoki Mikulás elkottyintotta, hogy hova készül, mire a mogyoró Mikulás elmondta neki, hogy pont tegnap beszélt egy másik Mikulás barátjával, aki elmondta neki, hogy a Puttonyba szaloncukrot okádó Mikulás elment meglátogatni egy nagyon távoli Mikulás barátját, aki ezüstös konnyal keni be az ajándékokat kívülről, és aztán műhavat böfög rájuk. Így aztán a csoki Mikulás nem ment sehova se. Otthon maradtak, így üldögélve beszélgettek. Fucs lett a programnak. Na, itt a mese vége, fuss elmére, gyerekek! Szép pusztó, szép pusztó! Talpas a tenyerem, a tálból a szendvicset előre kieszem. Bongó vagyok, de jól áll nekem, hangosan röhögök, kivörösödik a fejem. Nem kell a rizsa meg a vaker, ha van valami bibi, gyere ide haver, szája megy iszonyú kémény, ha hányok az igazi élmény. Bongó vagyok, ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha. Itt jön a bunkó, ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha. Bunkó vagyok, köpködök az utcán, de ragadnak a csajok, mert vastag a bukszám. Bunkó vagyok, de jó nagy a verdám, 3 helyre parkolok a járdán. Nem kell a rizsa meg a vaker, ha van valami bibi, gyere ide haver, szája megy iszonyú kémény, ha hányok az igazi élmény. Bunkó vagyok, ha-ha-ha-ha-ha-ha. Kell a rizsa meg a vaper, ha van valami bibi, gyere ide haver, szája megy iszonyú kémény, ha hányok az igazi élmény. Bunkó vagyok, bunkó, ha-ha-ha-ha-ha-ha. Itt jön a bunkó, ha-ha-ha-ha-ha-ha. Anyuka! Tudsz rám figyelni egy kicsit? Hát persze, kis drágám. Ennyi volt. Örülök, hogy ismét ennyien eljöttek az előadásomra. Mai rohanó világunkban, amikor nekünk felelősségteljes szülőknek oly kevés időnk jut gyermekünk viselkedés rendészeti továbbképzésére, igen hasznos segítség lehet céljaink eléréséhez a mozgáskoordináló gyermeklap. Most pedig bemutatom a termék... Anyuka! A termék használatát. Anyuka! Megengedett, hogy szaladgáljak kicsit?
Erről beszéltem. Legközelebb a vélemény bagatelizáló szájfástiról és az észlelés szabályozó fejvödörről tartok önöknek előadást. A viszontlátásra. Gondolom önöket is nagyon zavarna, ha a műsor kellős közepén besétálna a kamerák elé egy ember, és elkezdené magukat oda nem illő dolgokkal traktálni. Higgyék el, engem is nagyon zavarna a dolog. Sőt, még úgy is zavar, hogy én vagyok az az ember, aki zavar. Másokat zavarni nem illendő. Én is csak azért tettem, hogy egy életre megjegyezzék, hogy sokkal jobb egy olyan műsort nézni, amiben ez nem történik meg, mint egy olyat, amiben de. Jó szórakozás. Nézd, anyuka, megint ott van az a varanyú. Szívi, te azt mondod, hogy kiégett vagyok. Nem izgat semmi sem. Örülni nem tudok, csak bambán bámulok. Bármi is történjék velem. Szívi, te azt mondod, hogy mindig utálkozok. Nem tetszik semmi nekem. S ha valakit nem bírok, azonnal begurulok, és eljár hamar a jobb kezem. Ezt nem hiszem, ezt nem hiszem. Ez nem igaz, hiszen ha nőt látok, nem hányok, sőt egy közepes balhét se csinálok, csak hagyom, hogy szabadulhasson rám. Ha nőt látok, megállok, és lehetőséget kínálok, hogy nekem ugorjon, mint egy vad oroszlán. Nem kérek én az előítéletekből, hiszen nincs hány ingerem. Egy vastag szájú nőtől ki engem törzsöl. És soha se kér az én sörömből. Szívét, te azt mondod, hogy mindig unott vagyok. Sivár az életem, hogy nincs már olyan dolog, amitől beindulok, amire várnék szívesen. Ezt nem hiszem, ezt nem hiszem. Ez nem igaz, hiszen ha nőt látok, nem okádok, sőt segítségért se kiáltok, csak megvárom, míg igazán megkíván. Ha nőt látok, nem fikázok, nem köpök és nem pofázok, csak felmérem, hogy milyen a szállítmány. Nem kérek én a kritizáló dumából, hiszen nem öklendezek egy jó nagy menü csajtól, ki engem sajtol.
Na kérem, Besenyő FKAC István, aki vagyok, azaz Besenyő finom kötött árut cáfoló István, elmondanám a tiszta igazat, hogy a kötött áru az nem finom, kérem, nem. Egyáltalában nem finom a kötött áru, kérem. Hiába mondják és írják ki a bort fölé csalásból, nem finom, kérem. Elmondanám, hogy én már kóstoltam nem egyszer a kötött árut. Hányszor voltam már, hogy bementem a boltba, kérem, azt kértem 10 deka kosztümöt, és nem adta. Na itt kérem már gyanússá vált a dolog, és innentől tovább megyek, érvelve. Egyszer beleharaptam egy szoknyába, és nem íz lett. Semennyire nem volt finom, kérem, de ettem én még, kérem. Női fehér nemű, harisnyák, pizsama, gyermekrogdalódzót ettem, kérem. Egyik se volt jó ízű. Fúj volt, kérem, mindegyik. És utólag megemészteni? Júj, de nehéz volt, kérem. Mennyit küszködött vele a gyomrom? És akkor itt most megkérdezem nyíltan, tisztességesen. Miért hazudnak, hogy finom a kötött ár? Hát előbb-utóbb úgyis kiderül a igazság. Tessék, mint most is. Kiderült. Na jó, őszintén bevalljuk, hogy az előző jelenet a fél évvel ezelőtti szilveszteri műsorból maradt. Mit szűztán fó, fúfűt. Mit szűztán fó, fúfűt. De Margit, hogy lesz a gyerek? Milyen érdekes. Én is pont ezt akartam kérdezni tőled. Az egyik barátnőm szerint... Margit, neked van egy barátnő. De klassz. És mit szoktatok csinálni? Együtt fütkéreztek a napon? Nem féltek, hogy lefúztok a falról? Jaj, Malvinkám, segíts már, mert nem tapad rendesen a falon ez a ronda narancssárga cipőm. Kérlek, hadd kapaszkodjak meg a farkadban. Köszi. Rep. La. Azt hiszem, többet nem hiányozhatok a logopédiáról. Kislányom, nem félsz, hogy a pokolra kerülsz? Ne félj, anyu, nem lukat ki a harisnyám, mert a harisnyák nyúlnak. Harisnyák nyúlnak? Ha minek kellenének harisnyák a nyúlnak? Hogy belegabajodjon a kicsi kis lábuk? Az a kis szőrös, amikor a káposztaföldön szaladgál? Zigóta, ne beszélj butaságokat. Inkább tedd vissza a helyére a hűtőmágnest. Hűtőd. Ágnes. Az egy dolog, hogy nevet adsz egy háztartási készüléknek, de ugye nem képzeled, hogy a helyére tudom vonfolni a te Ágnes nevű hűtőszekrényedet. Vagy mégis mit képzelsz, hogy majd a helyére falogatom egy kopkapukorra? És mit gondolsz, egyáltalán hallgat a nevére, vagy csak te képzeled azt, hogy zökkenőmentes köztetek a kommunikáció? Kislányom, vegyél már vissza magadból, mert olyan zajos vagy, mint az ultrahangos fogkőleszedés. Pedig azt én még ultrahalkan is utálom. Milyen borult idő van? Remélem reggelre kiderül. Mi derül ki, Margit? Hát az ég. Miért eddig mit hittek, mi az? Lepedő? De hülyék az emberek. Margit, ez micsoda? Ez terméktájékoztató. Ezzel tájékoztatják a terméket, hogy micsoda. Hát sajnos nem tudom, hogy olvass el, mert a termék az belül van, ezt meg kívülre rakják.
Minden esetre csúnya dolog, hogy azelőtt ébresztik öntudatra, mielőtt eladják. Ja, már értem. Jaj, ne! Ugye nem megint fogfabálvok sztívóraira. De azért legalább ebédre milyen levesz lesz, ugye? Azt hiszem gomba, de ne vegyél rá mérget. Ja! Vedd fel a védőfelszerelést, mert ma a nagyapád megy, érted? És tudod, milyen ideges, ha gyereket vár? Jó. Te meg majd írj egy igazolászt, mert a osztályfőnök nem hitte el, hogy a múlt héten azért nem voltam fuliba, mert kirepültem a családi fészekből. Na, fia! Lánya! Maradjál már nyugton! Hülye! Maradjál! Nem kapsz spenótot, meg citromot, fene az ízlésedet. Mi van, meg se próbál megakadályozni? Mi? Maga szerint nyugodtan legyek öngyilkos. Öngyilkos? Hú, de klafa! Én is az vagyok. Tényleg? És magának meg mi baja? Fáj az oknim. Hát az is egy ok. És mikor határozta el? Mit, hogy fáj az oknim? Nem, hogy öngyilkos lesz. Azt én határoztam el. Ki más? Hát a Besenyő Pista bácsi. A Besenyő Pista bácsi mondta magának, hogy legyen öngyilkos. Ja. Mondta, hogy intézzem el, aztán kapok cserébe csirkebefőttet. És mondja, hogy csinálja? A csirkebefőttet? Hát úgy, hogy megfogjuk a pipét,
belenyomjuk az üvegbe. Persze ugye a Pipi az nem akar belemenni a dunsztos üvegbe, elfordítja a fejét, de kiszúrunk vele, mert köréje is rakunk üvegeket, és bárhová fordítja a fejét, mindenhol üvegbe landol. Aztán rányomjuk a lábát meg a balagát, lezárjuk celofánnal, de mivel kicsi az üveg, elnyaklik a nyaka, és az üveg aljához oda nyomódik a szeme. Ilyenkor szegényke hosszan nézi az abrót. Meg is jegyzi a mintáját. Egy vastag piros csík, egy vékony kék, aztán van egy üres fehér rész, aztán megint vastag piros, megint kék. Aztán megjegyzi a csirke, ugye? Mert nézi hetekig, aztán amikor elviszem onnan, akkor meg örül, hogy világot lát. De aztán annyira elérzékenyül, hogy benedvesedik a szeme. Persze magával szúr ki, ugye, mert még annyit se lát. Hülye csirkék. Hát ez mondjuk nem nagyon érdekelt. Attól még így van. Azt kérdeztem az előbb, hogy hogyan csinálja. Kés, borotva, pisztoly. Nem kell pisztoly. Ha ráfognánk a pisztolyt a Pipire, akkor megadná magát, fölrakná a szárnyát, és akkor a könyökét ő nem férne be az üvegbe. Csak simán beledugjuk. Abrosz. Aztán világot lát, aztán kiviszem a rétre focizni, meg ilyenek. Azt mondja meg végre, hogy hogyan lesz öngyilkos. Ja, én? Hát úgy, hogy elbújok az ajtó mögé, így, az áldozat meg gyanútlanul borotválkozik, meg fütyörészget, semmit se sejt, ugye? Én meg egy váratlan pillanatban, amit ő se várt meg én se, hirtelen megvárom, amíg megöregszik, és amikor meg már 96 éves, kivárom azt a kis időt, amíg földobja a talpát. Aztán megyek a jutalomért. Egy pillanat, maga ölni akar, nem meghalni. Dehogy akarok meghalni, hát az de unalmas. Az ember fekszik ódalt, aztán elzsibbad a derekam, nem tudom csipőre tenni a kezemet, meg nem tudok 11-est rúgni. Szoktam focizni a falusi csirkékkel. Aki veszít, az dunsztos csirke lesz. Mindig én győzök, mert amikor gólhelyzetük van, akkor előkapok egy aktuális csirkebefőttet, aztán a bíró lefújja, hogy les. Bizony. Hülye csirkék meg káromkodnak, hogy csip-csip, meg kot-kot. Milyen tapasztalt. Gondolom ölni is ilyen remekül tud. Na, én vagyok a vérgyíkos. Maga, aki kivárja, amíg az áldozata akkori végelgyengülésben hal meg. Akkori vagy ekkori, tök mindegy. Azért csak van valamilyen hatékonyabb módszere. Tudok nyálbuborékot is fújni. Hát az marha félelmetes lehet. De az ám, mindig könyörögnek, hogy ne tegyem. Látom, nem hiszi. Na jó, várjon. Új, hagyja ezt abba! Ugye megmondtam? Mit mondott meg? Hát, hogy állandóan mindig könyörögnek, hogy ne tegyem, maga is azt csinálja. Ez maga olyan szórakoztatóan pofátlan, hogy elment a kedvem az egész öngyilkosságtól. Tudja mi? Sétáljunk egyet, jöjjön. Azt nem szabad! A vérgyíkosok nem szoktak csak úgy sétafikálni. Ez nem izé, hogy sétafikálni lehessen. A vérgyíkosok
inkognitóban osongatnak a sikátorba, belesnek a sifonérba, összeráncolják a homlokomat, jön az áldozat, kaput, csirkebefő. És ha nem jön el az áldozat? Akkor is titokba kell maradni. Nem lehet énekelgetve sétálni. Például, hogy én vagyok a vérgyilkos, csak nem jött el az áldozat. Hát ez hülyeség, holnapra mindenki megtudja. Elterjed a hírem. Olyan dalt kell énekelni, ami elteleri a figyelmüket. Semleges szöveggel, megmutatom. Nem is vagyok kézzel fogott bogárka szűn. Nem vagyok én a markomba bezárva szűn. Nem félek, hogy összenyomom engemet, mert a kemény hátam miatt nem lehet. Nehéz teher, a követ hová cipeljem el. Ez a kőgolyó nyakkendőnek nem volna jó. Hogyha néha nap meggyilkolod magad, válasz egy kellemes helyszínt. Hív egy édeni táj, vár a karibi nyár, ahol kicsi az ajszint. Hogy semmi se fáj, cinkosan kacsint felém a táj. Hogy semmi se fáj, míg nem ront rám egy cápanyáj. Mi várod rám? Partot nyaldos a lágy hullám. No woman a cry. Szerintem hallottam már. Mi a kő? A repülőre így nem engednek fő, pedig mennem kell. Jamaika a nekem való hely, a tenger nyugtató, semmi Rigoletto, raszta-paszta a hajban. Csendes édenkert, nem látsz vénembert, reggit dúdolok magamban. Hogy semmi se fáj, cinkosan kacsint felém a táj. Hogy semmi se fáj, míg nem ront rám egy cápanyáj. Mi várod rám? Partot nyaldos a lágy hullám. No woman a cry. Szerintem hallottam már. Szerintem valahol hallottam már. Lehet, hogy valahol hallottam már. Ez a reklám itt most arról szól, miért vegye meg a DVD-t. Ha maga chipset majszol a hétvégén, és nézi a tévéjét. Ám váratlan vendég eljő, de chips már nincs elég. Kínálja meg DVD-vel a nem várt vendégét. Szia! Szia! Gondolom voltatok kint. A tok? Kint? Persze, Margi, direkt külön a te kedvedért elvittem fétáltatni a tokot.
Gyerekek, ezt ne csináljátok. Nagyon kellemetlen. Nem kéne befejezni ezt? Fejezzétek be! Azonnal. Ez jó.